Jó rég volt már, sziasztok! Sajnálom, hogy nagyon rég készítettem tartalmat, sajnos időhiány így sikerült. Összeszedtem a legjobb 2024-ben látott BL-eket, ez lesz most az első videó, ezután még készül pár, ha sikerül összeszedjem. Szóval ebben az elsőben akad egy jó hangos, extrovertált srác, aki pénzért segít leírni a leckéket az egyetemen egy társának, aki nem hall jól. Lassan összebarátkoznak, fejlődik folyamatosan ő is magába ebbe a tevékenységbe, elkezdi képezni magát, hogyan kell rövidíteni, hogyan kell jelelni, illetve egy céghez is csatlakozik, akik egy általános tudást akarnak átadni, hogyha munka közben nem hallóval lenne dolguk, akkor azok az emberek hogyan tudnak boldogulni, hogyan tudják megérteni, hogy mit szeretne a másik. Maga a sorozat során sok a félreértés, gondolom a drámaisága miatt, emiatt eltávolodnak egy ideig, de a végén ezeket tisztázzák. Részünk lehet egy vallomásban is, és belefér egy szép nagy ölelés is. A japánoknál úgy megfigyeltem azt, hogy vagy az van, hogy minden is benne van, vagy az, hogy nagyon szemírmesek. Ez éppen az utóbbi. Ez a sorozat az egyik kedvencem volt, szerintem a legjobb, amit láttam 2024-ben. Itt az egyik testvérpár egyedül marad, és a srác túlélés érdekében kétes dolgokat vállal, legyen ez bunyózás vagy más, hogy pénzt keressen. Az utcáról befogadnak egy srácot, és a végén ők hárman fognak egy családot alkotni. Rengeteg mindenen keresztül mennek közösen. Az évek, ahogy telnek, úgy azt figyelhetjük meg, hogy akit befogadtak, az érzelmei erősödnek a családfő iránt, mindig is titkolta ezeket, és van, aki észrevette, van, aki nem. A lényeg az, hogy bár titkolni akarta, egyszer részegen mégis kirobbant, mert kezdték a testvérét összehozni, megpróbálni összehozni mással, és ekkor bevallotta az érzelmeit. Erre az volt a reakció, hogy külföldre küldték őt tanulni. Évek múlva visszatért, itt igyekezett a rideget adni, de erősebben is kifejezte ugyanakkor a ragaszkodását. Bizonyos rosszabb helyzetek miatt, a múlt robbanása miatt életes helyzetek alakultak ki, és emiatt aztán döntés elé kényszerültek, és itt lesz vagy viszontvallomás, vagy nem akarom lelőni előre nektek a poént, mindenképp nézzétek meg, tehát szerintem ez egy fantasztikus sorozat volt, izgalmas volt, megmozgató volt, szeszélyes volt, aranyos volt, egy ilyen érzelmi vasút volt. Nagyon sok volt a cuki rész is, az elején volt olyan rész, amit így néztem, hogy te jóisten, ez mi az, és közben egészen másképp sikerült. A mellékszál is nagyon aranyos, úgyhogy ez megnézésre nagyon ajánlom. Ez a tájsorozat, ha jól emlékszem, vagy évközben, vagy évvége fele volt, de ez is egy nagyon jól sikerült sorozat. Akad egy szakácsunk, akit elhagyott a szerelme, és úgy érzi, hogy nincs benne már motiváció, nem kapja az inspirációt a főztjéhez, és szeretne utódra találni, és egyszerűen csak lelépni. Tehát az éttermének keres egy új tulajdonos, de olyat, akinek valóban szenvedi a főzés, és valóban tovább akarja vinni az ő munkásságát. A másik társunk egy ételguru, aki éttermekbe jár és véleményt alkot, de viszont pénzhiányában van. Az étterem ellenségétől, tehát egy ilyen fő riválistól elfogad egy ajánlást, ami alapján ő jelentkezik ebbe az étterembe, mint potenciális jelölt, és a lényeg az nyilván, hogy kémkedjen. Persze ez nem éppen így alakul. Egy idő után érezhető és jól látható közöttük a kémiát, jó, igazság szerint már az elejétől, de így az idő folyásával ez még jobban kialakul. Csodásan van felépítve az egész, nagyon szenvedélyes ez a sorozat. Itt van csavar bőven. Kicsit húzzák a boldog befejezést, ezzel szerintem nem árulok el sokat, és hagytam még ott sok mindent, amiért érdemes megnézni, de mindenképp ajánlom. Ezt a tájváni sorozatot nagyon-nagyon szerettem. Ha láttátok talán a kínai
a heroinos sorozatot, ezt már mindenképp javasoltam, ha jól emlékszem, az egy igaz régebbi, tehát ott még valahogy nagyon a kezdetén van, viszont mégiscsak letette a követ az asztalra, ami miatt érdemes ezen a műfajon belül megnézni. Ez fenomenális lett, de tényleg van az okos tanulónk, van akinek segítség kell, ugye tesók lesznek, idővel cukin egymásra találnak, ahogy bajtársiaskodnak, támogatják egymást, elkezdenek számítani egymásra és kapcsolódnak. Érdekes változtatásokat hoztak be az eddigi feldolgozásokhoz képest, de egyelőre ennyi. A lényeg az, hogy az okosabbik, tulajdonképpen nevezzük így, mert így egyszerűbb, ő viszonylag hamar felméri az érzelmeit, ráébred nyilván a másik is, de egyelőre úgy tűnik, hogy várnak ezzel. Viszont mindent is adnak közbe, tehát olyan aranyosan van megcsinálva, olyan ügyesen építették fel, haladtak a történetet, de azok a finom módosításokkal együtt valahogy még jobb az egész. Az utolsó, amit javasolnék, az egy koreai. Itt egy új srác érkezik a suliba. Sunyiba elkezd zongorázni, amit egy másik barátja igyekszik megakadályozni. Hát trauma miatt, de azt ekkor még nem tudjuk. Később persze érzelmek alakulnak ki közöttük, egyik bevallja, a másik tagadja, és mikor már mind a ketten bevallják, akkor atomcukik. Van egy kis probléma a dallal, ami megint behoz egy új dilemmát számukra, de viszont sikerül ezen valahogy felülkerekedjenek. A mellékes páros valami fenomenális, nagyon aranyosak a karakterek végig. Itt a zene viszi főleg a prímet, meg ez az érzelmi felle dolog, a szokásos koreai minőséget hozza. Most nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és türelmesen vártatok erre a nagyon-nagyon régóta készülő videóra. Ígérem, most pár egymás után mindenképp lesz, nagyon-nagyon rajta leszek. Köszönöm a figyelmet, sorozatra fel!